Jó napot kívánok! Mr. Aladár vagyok a tévékapcsoló csatornától. Nagy esőzésbe ide az erdőbe belekeveredtem, és keresek egy embert, hát ha valaki itt az esőzésbe tudna segíteni. Aha! Bocsi! Jó napot! Jó napot, tisztelt! Jó napot! Mit keres maga erre fele? Fekszem errefele. Miért fekszik, kérem? Látom, itt ivott is. Kérem, meghozta a társát neki. Már fekszem tőle. Igen, azt látom, de hogy süllyedt ennyire le? Nagyon felült mindjárt. Nagyon nehéz köz. Jó, segítsek! Meg lehetséges. Talán! Üljön föl! Jó, köszönöm. Segítséget elfogadom. Egy nevet kérhe, hogy hívják, kedves? Kérem, engem katonának hívnak. Nem a mesterséget kérdeztem. Katona István vagyok. Az Ertől. Ja, azt nem tudtam. Katona István. Szóval, hogy süllyedt ennyire le, kedves István? Úgy kell, hogy tudja maga, hogy régen katonának hívtak, meg ma is, és az is voltam, katona. Mármint Katona István, ugye? Igen, meg katonának születtem. Hát azt gondoltam, hogy az apja is katona volt akkor. Katona bízom. Azon. És mi a foglalkozása? Katona voltam, ugye leszereltek már, és ezért hoztam lebetyölek. Értem, de Tényleg kicsit. nem köszönöm. Egészség. Szóval maga katona. Katona bízom. De mindenféle értelemben rendjén mondján katona. Rendjén meg módján is. Katona. Katona. Jó. Most úgy gondolja el, hogy én itt eltévedtem az erdőben, és egy embert kerestem. Maga talán erre lakik? Erre lakok, az embert meg lából lőtték amarra, azt hiszem. De nem biztos. Olyan nevet van rajta, hogy ne tovább. Bizony. Értem, és nem segít neki, akit lábon lőttek, kérem. Kurva anyám, neki leszereltek, nem? Én nem segítek neki azonba. Bizony. Tutira nem. Kit érdekel? Ott doglik meg a humba. Nem érök engem ezt. Biztosan. Értem, és mi van, ha egyszer a társa volt? Most se érdekel, bazd, nem megoldom, leszereltek, mondom. Iszom, hagyjam békén már. Na. Bocsi, feltehetnék egy pár kérdést? Szia! Hát tegyem most már, hogy benne van így a szószólásban. Mondja. Persze. Hogy maga is volt háborúban? Voltam bizony. És kemény volt az az időszak? Kérem, kemény. Mikor úgy volt, hogy meleg volt, akkor nagyon meleg volt tényleg. Amikor hideg volt. Lerágtam volna az ujjamat is, olyan hideg volt. Tudod. Az akkor bizony időszak volt. Bizony. Bezeg most? Most bezeg. Esik az eső, most süt a nap. De az egyik sem normális. És maga volt talán háborúban is? Persze, mint mondtam, voltam már. Sokban részt vettem. Lájkoltam, és már ott is voltam. És mit csinált a háborúban? Tudja, nehéz időszak volt ám ez akkor, még annó. Ütöttük, ahogy köllött őket. Tudja. Ukrán ombrágokat. Ütöttük, ahogy köllött. Nagyon. Volt még oda itt a socival. Mondom neki, menj már innen. Nem mente. Le kellett, hogy szúrjam, tudja. De meg kellett tennem. Nincs ennek bér. És mennyit ütött? Amennyit köllött. Hát, ütöttük egyesivel, ötösivel, ahogy üttek, tudja. Sorban üttek, kaptak is, rendesen tudja. És kedves katona, maga is kapott talán az életben? Kérem, nagyon sok ütést kaptam, mert pofon, tudja fent. Kaptam az élettől olyanokat, hogy ne tovább. Arra mondani. De én tűrtem, tudja. Amíg lehetett. Az kemény. Bizony, kemény volt. Mint Tarzan forka. De maga talán van foglalkozása más is, vagy csak katona? Persze volt. Nyugodtan észtöttem. Gyapjút gyírkáltam. Ezek így benne voltak a mesterségeimben. Persze. De... Értem. Persze.
feltenném egyben utolsó, és egyben utolsó kérdésát is, hogy maga ne talán továbbá máshoz jár, vagy hozzájár? Jó kérdései vannak, kérem. Tudja, amikor még jártam annól a seregbe, jártam hozzá is, vele is jártam, de egyiket sem műveltem fontosan, Bondon. De azonnal, amikor leszereltek, már csak hozzájártam, meg járultam. Ennyi volt? Érti. Kellett egy forint hozzá, megvegyem, és megvan. Azóta fogyasztom. Tudja. Értem, de tudja, hogy maga fenn lesz az interneten? Mi a faszol? Leszok én fönn. Hát az interneten, kedves. Mi az az internet? Olyan, mint a bányászás. Halott, de vizuális. Akkor tegyen fel. Viszont meg. Köszönöm az interjút, de sietek, mert csöppön esik az eső. Én visszafekszek. Viszont továbbást. Hello.